Itt ebben pedig felszállt. Kérsz egy szippantást? Nem, kösz. Csukd be gyorsan az ajtót. Még van ember, aki kokózik? Nem, sajnos nincs. Úristen, Kerry, 40 éves vagyok. Most ehhez szólj hozzá. Ne mondj semmit. Emlékszel, amikor a tanárba jártunk, voltunk vagy 5 évesek? Csurgatni akarsz? Nem, csak félre akartam vonulni egy kicsit. Európai kultúrsznobok. Csak tudnám, minek pedáloztam annyit, hogy meghívassam magam erre a trútyira. Annak azért örülök, hogy látlak. Rajtunk kívül nincs is itt szingli. Igazság szerint én sem egyedül jöttem. Csázd meg! Kerry, van egy gyújtód? Bocs, de nincs már, nem dohányzom. Basszus. Azóta nagy rajongója vagyok a gránátalmának. Nincs egy öngyújtótok? A házban tilos dohányozni, menj ki, kérlek. Nincs hová kimenni, kurvára havazik. Egy gyertya! Ennyi, te alpári volt. Nem is értem, hogy került ide. Hé, hogy kell kinyitni ezt a szaros ablakot? Elnézést! Hölgyem! Kérem, vegyem vissza a hangerőből. Vegyem vissza maga! Köcsög Matuzsálem! Hölgyem, a házasszonya azt mondta, hogy tilos a dohányzás. Mióta nem cigizik itt senki? Mióta van mindenkinek párja? Régen New York volt a legizgalmasabb város a világon, most meg örülhetek, ha szívhatok egy slukot a nyitott ablakban. New Yorknak annyi. A-N-N-I. Annyi. Mindenki besavanyodott. Már senki sem akar szórakozni. Baszki, majd megdöglök az unalomtól. Először fordult elő, hogy Lexi elsőként távozott egy partiról.